A múzeum előtt beszélgettünk dr. Eskovács Ilonával, a Nagykunsági Népművészek Egyesületének elnökével. A művészek hamarosan új kiállítással lepnek meg bennünket. A júliusban nyíló kiállításukról és egyéb terveikről kérdeztük dr. Eskovács Ilonát, a Nagykunsági Népművészek Egyesületének elnökét. Terveztünk ugyanerre az évre már tábort, de nem merünk belevágni. Inkább a kiállításokat forszírozzuk, a kiállításainkat építjük, visszük tovább. Az első kiállítás itt a Györfi István Nagykun Múzeumban Andrássy Mihály Faragó és Nagyné Török Zsófia Kartiszafüredi fazekas tagjainknak a kiállítása lesz, amit kiegészítünk gyönyörű szép hevesi szőttesekkel. Minden karcagit szeretettel várunk, hiszen mind Zsóka, mind Andrássy Mihály nagyon neves tagjai, nagyon tehetséges tagjai az egyesületünknek, munkáikra igazán büszkék vagyunk. Az első a Györfi István Nagykun Múzeumban lesz, ahol Andrássy Mihály Faragó és Nagyné Török Zsófia tiszafüredi fazekas tagjaiké lesz, amit kiegészítenek gyönyörű hevesi szőttesekkel. Július 1-én nyílik ez a kiállítás, minimum egy hónapig, de lehet, hogy tovább nyitva lesz ez a kiállítás. Mindenkit várunk szeretettel, látványos, szép, tartalmas, tanúságos kiállítás lesz, amiben elsősorban ugye a nagykunsági faragás, illetve a karcagi tiszafüredi kerámia, értem a karcaginak kántor stílusnak egy távoli kapcsolataival rendelkező cserepeket, kerámiát látunk, illetve a Nagyné Török Zsóka kerámiára jellemző gyönyörűségeket tekinthetnek meg a nézők. A Kunkapus vándorkiállítás július elején bontják Kisújszálláson, amit július 9-én nyitnak Kunmadarason, ahol egy hónapig lesz látható. Valamikor július 2-a táján bontjuk Kisújszálláson, addig viszont nyitva van, a Kunkapu című kiállításunk, vándorkiállításunk, amit július 9-én nyitunk Kunmadarason. A kunmadarasi kiállítóhelyen közel egy hónapig láthatják majd a kunmadarasi nézők, látogatók, de onnan tovább visszük Kunhegyesre. Kunhegyesen a legénybott tábor kezdődik majd a Kunhegyesi Művelődési Központ szervezésében valamikor augusztus 2-án, illetve tart elég hosszú ideig. Mi abban az időben visszük át a kiállítást, és végül is, amikor záródik a tábor, nagyjából azzal összhangban, augusztus 13-án fogjuk nyitni Kunhegyesen. A további programjait a kiállításnak még nem állítottuk össze, tervben van, hogy visszük még tovább, Turkeve még ugye hiányzik, illetve nagyon szeretnénk, tervezzük, vágyálmunk, hogy a Szolnoki Damjanics Múzeumban is minimum bemutathassuk ezt a kiállítást. Eközben készítik elő, hogy a fedeles karcagi kunkapu bekerüljön a megyei értéktárba, és remélik, hogy eljut a Hungarikumig is. Folytatódik a kunhímzés projekt is. Januárban megjelent a Kunhímzéses Párnavégek című könyv, még nem volt meg a könyv bemutatója. A másik nagy projektünk, ami tovább folytatódik, ez a kunhímzés projekt. Január végén elkészült, megjelent a Kunhímzéses Párnavégek című könyv, amit jó magam követtem el, de még nem került be a forgalomba, még nem volt meg a könyvemutatója. Ennek is tervezzük a nagyszabású könyvemutatóját, amit hímzés bemutatóval fogunk összekötni, és ez a kunhímzés projekt oly módon folytatódik tovább, hogy már a könyvnek a második részét is tervezzük. Ennek érdekében már pályáztunk, nyertünk a pályázaton, hogy megjelenhessen ez a
újabb rész, ez mintakönyv lesz, hogy minden karcagi hímző asszony, vagy a hímzés iránt érdeklődő asszony kicsikét közelebb érezhesse, megtanulhassa, hogy milyen is az a régi 17-19. Századi kunhímzés, hiszen amit kunhímzés címen itt Karcagon ismertek, az a szövetkezetben kialakult egyfajta hímző stílus, az népművészeti feldolgozás, sajnos ez még a köztudatban nem jutott el, hogy a régi kunhímzés nem azonos azzal, amit a 20. század második felébe Karcagon készült, ami szintén nagyon értékes és nagyon szép volt, és reméljük annak is lesz folytatása. Az Egyesület szeretne Karcagon egy nagy létszámú kunhímző szakkört szervezni. Szeretnénk Karcagon egy olyan kunhímző szakkört kiépíteni, szervezni, amelynek a létszáma elég nagy. Jelenleg túl kicsi, 10-12 hímző asszony jár Pádár Ágnes hímző szakkörébe. Kevés, a karcagiak sokkal inkább kell, hogy magukénak érezzék, hiszen egy olyan értéke ennek a városnak, ami unikális. Föl se fogják talán a karcagi lakosok, hogy a kezünkben van egy olyan kincs, amit ha a magyar népművészet hímző kultúrájának az egészét nézzük, akkor első helyen, legrégibb forrás az a kunhímzés, ami az úri hímzésből, még a reneszánszkori úri hímzésben gyökerezik, onnan jött. Tehát igazán büszkék lehetünk rá. Ez a kunhímzés, ez régebbi, mint a református templomunk. 100 évvel korábban indul a kunhímzés, ha értékeket hasonlítunk össze például. Reméljük, hogy beteljesedik ebben az évben az a vágyálma az Egyesületnek és elsősorban a hímzőinknek, hogy elkészül a református templom számára az a templomi felszerelés, aminek egy részét már bemutatta az Egyesület. Na most, ami szintén vágyálmunk, tehát tervünk, dolgozunk rajta, hogy a kunhímzés ugyanúgy felkerüljön a megyei értéktárba, az országosba, illetve a hungarikumok közébe kerüljön. Az Egyesület tagjai mennek népművészeti táborokba is. Augusztusban Kunhegyesen a faragók vesznek részt. A hímzőik június végén mennek hímzőtáborba. Szeptemberben folytatódik a kézműves tábor Berekfürdőn. Tiszafüreden nyílik 18-án Szűcs Imre népművészetmesterének fazekas gyűjteményes háza. Az országos népművészeti kiállításon több tagjuk lehetőséget kapott, hogy bemutatkozhasson. Az Egyesület várja tagjai közé azokat a fiatalokat, akiket érdekel a kézművesség, a népművészet. Az Egyesület könyvkiadóként pedig újabb könyvek kiadását is tervezi, tudtuk meg az elnöktől.